filmünket 2013 tavaszán forgattuk Palócföldön, a Nógrád megyei Rimócon. Történetünk a konyhakerti zöldségtermesztés titkait mutatja be. A tavasz főszereplői a magok, az ültetésre kerülő magok. A sárgarépa, a paradicsom, a vöröshagyma, a fejes saláta és a kapor. Mit rejteget Feri bácsi a kamrában? Hát ezek a magvaim. Amiket én magamnak szedek össze. Az 5 borsót is el szoktam vetni időbe, és nem szoktam leszedni korán, vagy kiszedni. És akkor van, amikor az utóját szedi az ember, hogy van benne érett sövek, mint itt is van az utolsó szedésből az edénybe, és akkor ebből én összegyűjtöm a vetőmagot újra. Nem megy a boltba érte. Hát nem kell akkor, hogyha megterem az embernek, akkor minek menjünk a boltba? Oda kell figyelni. Na, még állatokkal foglalkoztunk jobban, itt adtak a szomszédok is sokszor ugye a borsó szarat. És rajta hattak, ami ma nem volt zöld, hanem ma kezdett meg sargulni, meg kezdett élni. Én nem restelem kimondani, hogy én leszettem mindig azokét is. És megszorítottam, az meg volt a vetőmagom. Ma van az iskolakert első tanórája. A tavaszi munkákat a kert kialakításával kezdjük. A munka a talaj előkészítéssel kezdődik. Az ősszel felszántott talajt a nagy havak után rotakapával újra fellazítják. Mindig csak akkora területet érdemes előkészíteni, amennyit aznap be is fogunk ültetni. Móni néni és Vali néni segít az első lépéseknél. Kicsit későn indult a program. Április közepén szerencsére hirtelen olyan meleg lett, hogy amíg csak lehetett, el kellett ültetni. Tehát először is el kell dönteni, hogy mit fogunk ültetni. Paradicsom, borsó, paprika, uborka, várjatok, paradicsom, borsó, uborka, cékla, káposzta, fokhagyma, fog vagy fog? Foghagyma. Vosga! Míg a kert egyik végében megszületik erről a döntés, a másik végében Matyi már tyúklépéssel számolja ki a parcella szélességét. A kertben a nagyobb táblát parcellának, azon belül a kisebb egységet ágyásnak nevezzük. A barázda az azt elválasztó utacska, amin megpróbálunk akár fél lábon is megállni az ágyások között. A gyerekek meghúzzák először a kertet 2 parcellára osztó barázdát, majd kijelölik az ágyásokat. Parcellákba ágyások lesznek, és minden egyes ágyásba 4 sor növényt ültetünk. Megint csak a lábunkat használjuk, jó? Tyúklépésben. 1, de itt a gyere köszökete, jó? Légy szíves, lépjél le, megszámoljuk. 1, 2. A lábunk, mint mértékegység, mindig kéznél van. A vetésforgó azt jelenti, hogy az egymást követő években ugyanarra a helyre mindig más növényt ültetnek, hogy ne zsigereljék ki a talaj tápanyag tartalmát. A vetésforgónak az első ágyásába mennek a melyik? Gyökérzöldségek. Dominik, Szar.
Következő ágyás. Leveles, zöld. Nagyon jó. Dominikám, a következőben melyik megy? 3 növény. Nővér, Dominika, nagyon szépen olvasd el. És akkor Bogyó, mi megy a 4. ágyásba? Bogyós termésűek. Úgy igaz. Burgonya. Na most akkor még kezdjük előre az első ágyásba, amit a Bogyó olvasott el a gyökérzöldségekbe. Mik fognak kerülni? Sárgarépa, vöröshagyma, petrezselyem és cékla. Úgy igaz. Következőbe, Domini? Saláta. Hónapos Rete. Most jössz te, jó, ugye? 3 nővér. Borsó, bab, csemege, kukorica. Bogyó a következőbe? Bogyós termésűek, burgonya. Burgonya. Közvetlen az ültetés előtt még érdemes jól elgerebézni a talaj felületét. Minél apróbbak a rögök, annál jobb lesz az eredmény. A 2 barázda közötti részt hogy hívjuk? Ki emlékszik rá? Ágyásnak, jó? Az ágyásba, hagyjad egy kicsit szíves. Az ágyásba fogjunk elveteményezni. A burgonyát elolvasta, Bogyó még egyszer elolvas, hogy mindenki tudja, aki nem is ülteti, hogy milyen sortávolság. Bogyós termésűek, sebetű, Az a 70-80, sortávolság. 20 kötőjel 33, Nőtávolság 20 33 cm. cm, mély 10-15 cm. Tehát ebbe az ágyásba mit gondoltok, hány krumplisor fog elférni? 1, 3, 2, Nem nagyon. 2 fér el úgy békességben, hogy legyen is a növénynek akkor így megfelelő tápanyaga, jó? Na figyelj, Bogyókám, de hogy csináltuk a barázat? Honnan kezded el? Beállsz a menetirányba. Bogyójék kihúzzák a krumpli sorát, mert most sorba fogják ültetni. Lehetne fészekbe is, akkor egy kis gödröcskébe általában 2-3 szem krumplit szórnak. A sortávolság és a tőtávolság megítélésénél érdemes elképzelnünk, hogy mekkora is lesz az a növény, amit ültetünk, hogy előre elég helyet biztosítsunk neki. A boltban vásárolható magok zacskóin általában feltüntetik ezeket az adatokat, az ideális ültetési időponttal együtt. Mivel nem kell mélyen vetni a salátamagot, ezért elég ilyen karóval húzzuk ki a sorát. Akkor megfogjuk. Jó? Én meghúzom. Ramola, és akkor egy kicsit kiszedjük ezeket a nagyobb rögöket. Próbáld egy kicsit egyenesen, nagyon ügyes. Nézzük tehát először a salátát, ami leggyorsabban fog az asztalra kerülni. Latin neve Lactuca sativa. Az árvatermők törzsébe, a kétszikűek osztályába, a fészkes virágzatúak rendjébe, az őszi rózsafélék családjába és a Lactuca nemzetségbe tartozik. A virágba engedett salátát nem szoktuk megenni, azt a magjáért tartjuk meg. Tőtávolság 25-30 cm, körülbelül mutasd csak az ujjacskat. Így kb. Jó? Így jönnek a magok. Tehát azt megfogod. Egyik kezecskédbe kiöntött. Salátai megnövést csalált a fejnek. Ebből? Ettél már egy bizony? Na persze, hogy ez csak ilyen nagy csalált a fejnek. Azt mondjuk ezt beleteszünk így egyet. Kis magocskát. Meg se laotszik. De hova tetted? Most beletetted? A bogarak nem fogják meg enni? Nem eszik meg a bogarak. Majd, hogyha már megnő a salátának, akkor meg lehet, hogy jönnek a... Ilyen nagyon pici, és ebből nagy lesz. És ebből ilyen ekkor óriási saláta lesz, ha szerencsénk van. A salátát lehet szabad földbe vetni vagy palántáról kiültetni, ha éppen nem következik be palántadőlés. Ez bár szóba növényként szép, de saláta már aligha lesz belőle. Ám az iskolakertben szépen megnőttek a magról ültetett saláták. Mert figyelj csak, kedves, körülbelül ilyen ekkora fejsaláta fog megnőni, hogyha most túl közel teszed a két magoskát, hát nem baj, az most már majd a Dominik tudni fogja, hogy ebbe a sorba bele van vetve a mag. És akkor ide jön a következő. Körülbelül amekkora kézfej. Ezt nem hiszem, hogy ebből. Csak azt jegyezd meg mindig, hogy körülbelül hova tetted el. Most ide. Rámosd meg a földecskét. Azért fontos, hogy ilyen
porhanyos oldalt tegyünk rá, hogy ez a picurika kis magnak a csirája majd könnyen ki tudjon bújni. Jó? Te meg, hogyha haladsz be kicsit... lehet jönni, megnézni, hogy nőtt. Persze, hogy bejövünk, hogy ne jönnünk be. Sörülünk. Sőt, még hogyha nem esik elég eső, akkor eljövünk és megöntőzzük a magokat, meg a növénykéket. Mert víz nélkül nem. Hely, álljunk meg egy szót. Sorba egy. Azt, hogy a két... Na? Így van. És akkor elkezded a másik sort, jó? Megvan. Ott a soránál kell csak. Ott volt körülbelül a sor. A burgonya, azaz krumpli, vagy ahogy Erdélyben nevezik, a pityóka. Latin neve Solanum tuberosum. Az árvatermők törzsébe, a kétszikűek osztályába, a burgonyavirágúak rendjébe, a burgonyafélék családjába, azon belül a csúcsor nemzetségbe tartozik. A gyökérzetén keletkező gumókat fogyasztjuk. Ugyanezekről a gumókról lehet szaporítani is. Ez a 20 centinként kell rakni ezt a krumplit, azt tudod? 2012 őszén elindult egy kiskertprogram. 20 olyan kertet is felszántottak, amelyek már régen láttak ekét. Tavasszal pedig adományból 3 tonna vetőkrumpli érkezett a faluba, amiből minden olyan portára jutott, ahol fel volt szántva a talaj, és volt még hely a krumplinak. És mondom Karcsinak, hogy nem az a lényeg a krumplinak, hogy betegyük mélyre. Be kell, barazdat kell neki húzni, bele kell tenni, de föl kell tölteni. Azért mondtam ott is, nem baj mondom, ha nincs olyan nagy fészek, legyen takaros neki. Neki lehet fogni. Azt már az emberrel. Az embernek dolga lesz. Körülbelül 200 négyzetméter lehet az egész. Hát annak a fele. Innitű végig. Virág László és Beszkid Vali az első perctől fogva mindent megtett a program sikeréért. Tudod, hogy jó minőségű, vírusmentes krumpli. Vírusmentes? Ebből lenne a legjobb, hogyha ma ültetetek is, az lenne a legjobb, ha ebből lenne a vetőnek jövő évre. El is lesz ebből. Még ha nagyobb is, mert azt is szét lehet vágni a nagyobbakat, amikor nagyobb, hogy legyen rajta szemúgyfészés. Kerítősük, mert ott szoktam a 2 sor körül babot majd teszek. Ez az én fiam. Ez? Nem az unokája? Unoka. Velem dolgozik. Nem is hasonlít magára. Fekete. Nem is unoka. Fekete? De csak azért, mert megsütte a nap. Tudod, hogy mennyit krumplit kell ültetni, vagy hogy kell ültetni a krumplit? Be kell tenni be kell szúrni egy kicsit a krumplit, azt betakarni. Kapom. De azért egy kis gödröt kell neki asni. Ha ki van húzva a sor, hogy rakod a krumplit? Milyen távolságra rakod a krumplit? Mutasd meg. Oda, és utána megint lépsz egy másikat, és akkor a következőt megint oda, igaz? És akkor úgy kell lerakni a krumplit. A krumplit az 20 cm-enként kell ültetni. Tehát úgy kell lerakni a krumplit, hogy teszel egyet a cipőd sarkához, ide, meg teszel egyet a cipőd orrához ide. Ötszáz,